Így néz ki a város tortája 2022-ben. A fehér csokis Jonatán alma tortát Kolonnai István mestercukrász álmodta meg, a sipka is cukrászok pedig 320 kg almából, 60 kg fehér csokiból, 2400 tojásból, 38 kg lisztből és 50 kg vajból készítik majd el. A desszertet a térségre jellemző alapanyag teszi igazán szabolcsivá. Az alma több textúrában jelenik meg az édességben, az almaliszttel készült tészta és a sűrített almanektárba kevert pirított gyümölcsdarabok ízes elegye található egy szeletben. A torta a hétvégi városnapokon kóstolható majd meg. Pénteken 6 óra után kínálják meg a közönséget a különleges finomsággal. Ez az eddigi legnagyobb, tehát 3000 szeletes torta lesz. A legutóbbi az, ugye úgy határoztuk meg, hogy 2019 szeletes volt, valamennyivel egy kicsit több volt, de ugye kötöttük az évszámhoz, most 3000 szelet lesz. És az összes olyan cukrászatnál megforduló tanulónk, ágazati alapképzésben lévő tanulóink, felnőtt cukrász hallgatóink vannak, akik ugye hétköznaponként más csinálnak, de egy héten kétszer bejönnek hozzánk cukrászatot tanulni, és ők is holnap ezt fogják csinálni. Körülbelül olyan 80-90 cukrász tanuló az, aki közreműködik, illetve vendégtéri szaktechnikusok is majd segítenek a kiosztásban a Kossuth téren. A sajtótájékoztatón elhangzott, május 13-án pénteken 6 új értékkel bővül a települési értéktár gyűjteménye. A nyíregyházi törvényszék épülete mellett többek között a Vikás Sándor zeneiskola pedagógusainak és tanulóinak tevékenysége, valamint Váci Mihály munkássága is az értékek közé kerül. A hagyományokat folytatva testvérvárosok is érkeznek az ünnepre. Mivel 2 éves kihagyás után tudjuk megrendezni újra, ezért 2 napos rendezvényünk lesz. Ugye 13-án hagyományos városnapi rendezvények lesznek azzal a plusszal, hogy már délelőtt 10:30-kor a gyerekeknek kedveskedünk egy dongó koncerttel, és ide majdnem 700 avadást várunk, tehát Nyíregyháza majdnem minden avadás feljön és megnézi ezt a kis koncertet. Ugye lesz, van egy rendezvény sorozatnak egy protokollális része, amely egy órától 3-4 óráig tart, de közben 3 órától már a nagy színpadon, ami a Kossuth téren van felállítva, a Nyíregyházi Néptánc együttesek lépnek fel, és mivel Eperjessel 30 éves évfordulót ünneplünk, eljön az egyik legjobb néptánc együttes Szlovákiából, amely Eperjesi, a Dubrava, amely ad egy nagy műsort. Pénteken délután 6 óra körül több esemény helyszíne lesz a városközpont. A Tour de Hongrie mezőnye ekkor érkezik Nyíregyházára. A főtéren 6 óra után tortakóstolás várja a közönséget. A pénteki nap Szívtiprol koncerttel zárul. Másnap a Szelektív Szombat játékos vetélkedőire várják a családokat. Az esemény fókuszában a szelektív hulladékgyűjtés népszerűsítése áll. A tudáspróba mellett számos szórakoztató program várja majd a látogatókat, a szombati rendezvény sorozat 7:30-től az LGT sztárjainak koncertjével ér véget.